Én a szülés történetemet mindig onnan szoktam indítani, mikor bárkivel beszélek róla, hogy most már ennek tudom a nevét, hogy transzgenerációsan mi rakódott rám. Nekem az anyai nagymamámnak, illetve édesanyámnak is a velem való szülési élménye igen traumatikus volt, és én ezt elég sokszor meghallgattam az anyukámtól, nem ilyen felhánytorgatva, hanem nagyon-nagyon sokat beszélgettünk arra, hogy én hogyan is születtem, és a nagymamám is mindig elmesélte azt, hogy ő hogyan szülte anyukámat, illetve a testvéreit, és amikor megtudtam, hogy várados vagyok, én akkor még csak 21 éves voltam, és hát az első gondolatom az volt, hogy úristen, akkor most engem is hasba fognak könyökölni, nekem is oxitocinnal fognak indítani, stb. Ez együtt járt azzal, hogy folyamatosan volt bennem egy ilyen kétkedés és félelem, hogy szeretnék-e természetes úton szülni. És alapvetően én mindig mondtam, hogy persze, neki futunk, de azért mindig ott volt bennem a kis ördög. Januárban elmentem az orvosomhoz, az idegsebészemhez, mert hogy nekem a gerincem mellett van egy érőszenövés, és megkérdeztem tőle, hogy egyébként ezzel amúgy lehet-e szülni. Nagyon reménykedtem abban a válaszban, hogy azt fogja mondani, hogy nem, és ő nagyon kedvesen elmagyarázta, hogy alapvetően ezzel lehetne szülni. De ha véletlenül császárra kerül a sor, akkor ott a császárnál, a gerincérzéstelenítésnél ez okozhat gondot, és kaptam tőle egy papírt, hogy ha császármetszésre kerül a sor, akkor azt altatásban javasolja megcsinálni, emiatt a probléma miatt. Gyakorlatilag ez volt az utolsó lökés afelé, hogy én így bedobtam az orvosomnak, hogy mit szólna hozzá, hogyha én császárral szülnék. És ő mivel látta rajtam gyakorlatilag hónapról hónapra, amikor a rendelőjében ültem, hogy egyre több kétségem volt afelől, hogy én ezt meg tudom csinálni, ő úgy gondolom, hogy orvosilag az akkor legjobb döntést hozta, nekünk legjobb döntést, és akkor kiírt császármetszésre. És alapvetően nekem ez a császár élmény, ez nem volt maga a császár, és az ahhoz vezető út, az egyáltalán nem volt traumatikus. Az utána következő kórházi napok voltak azok, amik nekem nagyon rányomták a bélyegét a további kapcsolódásra is egyébként a lányommal, mert hogy reggel 9-kor történt a császármetszés, de én őt csak másnap reggel 6-kor kaptam meg. Ennek alapvetően nem volt orvosi indoka, egyszerűen csak nem hozták ki nekem. Egyszer hozták ki, amikor a férjem, amikor délután visszajött látogatni, akkor ő kihozhatta nekem a kislányunkat, de addigra ő már be volt tápszerezve, szóval igazából csak feküdt abban a kis kosárban, én még nem ülhettem föl, és akkor igazság szerint az, hogy én egyáltalán megérintsem a gyerekemet, az aznap este történt meg, amikor én császár után felállítottak, és még katéteres zacskóval hátra sétáltam friss császárosan a csecsemőosztályra, mondván, hogy én szeretném, ha kihoznák nekem a babámat. Ott egy nagyon-nagyon nem kedves csecsemős nővér azt mondta, hogy abban az esetben tudja nekem odaadni a babámat, ha én ki tudom vinni, és vissza is tudom hozni. Erre akkor nem voltam képes, és az üvöltő gyerekemet hagytam ott, aki sírt utánam, és egész éjjel azt hallgattam, hogy ő sír, és így kb. Átkoztam magamat, amiért én annyira gyenge vagyok, hogy nem tudok hátra menni. És akkor nem ment a szoptatás. És közölték velem, ülni is kb. Alig tudtam, és közölték velem, hogy azért, mert rosszul ülök. És akkor a védőnő az javasolt egy ilyen törökülésben helyezkedő pószt, ami nem ment, mert hogy annyira fájt a hegem, amire megkaptam természetesen, hogy ne sírdogáljak, hát ez nem fájhat annyira. De alapvetően én úgy is álltam hozzá, hogy én is tápszeres baba voltam, én is fölnőttem, akkor a gyerekem is föl fog nőni tápszeren, és alapvetően ez a küzdhetnék, ez hiányzott akkor még belőlem. Elég hamar várandós lettem a következő babánkkal, és ott rögtön a 13.-14. hét környékén ott a fogadott orvosom,
aki szintén az volt, akivel a lányomat szültem, ő azt mondta, hogy ilyen amnion szekvenciát lát. Aztán a következő ultrahangon láttuk, hogy volt 2 ilyen húr a magzatburkon, és láttuk, hogy az egyik az már ilyen elszakadt, a másik viszont szakadó félben van. És mondta, hogy ne aggódjak, ez lehet, hogy egy kis görcsöléssel fog járni, ha az is elszakad, és hazamentem azzal a tudattal, hogy akkor ez igazából most már pár napon belül megoldódik ez a gondunk. Másnap este azt vettem észre, kint voltam az udvaron, hogy egy nagyobb mennyiségű folyadék távozott bennem, viszont amikor leültem a WC-re, akkor ez inkább ilyen barnás volt, tehát nem gondoltam magzatvízre. Egy nagyon kedves orvos vizsgált meg, és ő közölte, hogy kényszertartásban van a babám, és hogy tudom-e, hogy ez mit jelent. És behívott egy másik orvost, és ugye kellett egy második, illetve egy harmad vélemény, hogy 3 orvos együttesen külön gépeken állapítsa meg azt, hogy ez a baba nem életképes. És az a doktornő ebben a kórházban egy nagyon-nagyon hírhedt doktornő, gyakorlatilag a kórháznak az összes Facebook csoportjában lehet azt olvasni, hogy ő hogyan bánik betegekkel. Ezt én az előző várandóságom során is tapasztaltam, és itt sem az empátiájáról volt hírás, hanem csak annyit kérdezett, hogy most mi a fasz nézzek ezen az ultrahangon, kényszertartásban van a baba, hát ez már meghalt. De közben én megéreztem mozogni a gyerekemet, és ez egy nagyon szavérzés volt. És én azt gondolom, hogy kevésbé lett volna traumatikus ez az élményem. Az alaptraumán felül, hogyha ő ezt úgy kezeli, hogy sajnálja, hogy elvesztettem a babámat. Hiszen én nem tehetek arról, hogy elfolyt az összes magzatvizem gyakorlatilag. Fölhívták az orvosomat, az orvosom mondta, hogy ő abban a pillanatban már elérte a határt, de úgy adott át a kollégájának, hogy úgy bánjanak velem, minthogyha ő lenne ott. És fölhívott engem még ő külön, hogy sajnálja, hogy ez történt. Ő részletesen elmondta, előtte egyébként a kórházban ez az orvos is tájékoztatott, de ő is részletesen elmondta, hogy velem mi fog történni, hogy hogyan fog történni, hogy mire készüljek. És ő is azt mondta, hogy tudja, hogy császár volt, és tudja, hogy miért lett császár az előző, de hogy ezt a gyereket, ezt nekem meg kéne, hogy tudjam szülni, mert hogyha nem fogom tudni megszülni, és esetleg kéne még egy császármetszés, azzal a méhemet is elveszíthetem, és hogy ne csináljam ezt, mert itt vagyok 23 évesen, és hogy álljak bele, és tudja, hogy nagyon nehéz, és sajnálja, hogy nem lehet ott velem, de hogy csináljam végig. És akkor felhelyeztek este laminária pálcikákat. Péntek reggel jelentkeznem kellett az szülőszobán. Akkor megnézték, egy ónyira voltam kitágulva, és akkor jött ez a borzalmas oxitocin fröccs. Iszonyatosan nagy fájásaim voltak, nagyon nehéz volt lelkileg elengedni a babát. Kísérőt nem engedtek be, tehát ezt egyedül csináltam végig. Nyilván egy nappalos ügyeletes szülésznőnek kisebb gondja is nagyobb annál, hogy most amikor szülnek, mit tudom én, 5-en, akkor nem azzal fog foglalkozni, hogy nekem most ezt a veszteségemet empatikusan és megfelelően törődően le tudja kísérni. Tehát, hogy én ezt azért úgy láttam, hogy egyszerűen nincs, tehát szeretne oda jönni, meg szeretne nekem segíteni, de hogy nincs ideje arra, hogy még velem is foglalkozzon. Bejöttek teljesen random orvosok, megvizsgáltak, közölték, hogy sehol nem tartok. Volt olyan orvos, aki azt közölte, hogy ő nem érti, hogy mit sírok itt, hát ha ezt a fájást nem bírom, akkor hogy fogom megszülni ezt a gyereket. És gyakorlatilag a szülésznőn kívül, illetve az előző napi orvoson kívül senki egy csepp empátiát nem mutatott felém azzal, hogy én gyakorlatilag majdnem fél időben veszítem el a gyerekemet. Nagyon-nagyon-nagyon magányosnak és nagyon-nagyon elhagyatottnak éreztem magam.
és végül lettek tolófájásaim, bejött az orvos, viszont nem tudtam megfelelően nyomni, nem született meg a baba, és megpróbált kézzel rám tágítani, amiről nyilván nem tájékoztatott, hogy ez fog történni, hanem egyszer csak így megvizsgált, és így egy ilyen iszonyatos fájdalmat éreztem, amit utólag tudtam meg, hogy kézzel próbált megtágítani. Nem sikerült, és akkor mondta, hogy jó, akkor viszont levisznek a műtőbe. Én eddigre már annyira sírtam, hogy gyakorlatilag nem láttam a könnyeimtől, ami azt gondolom, hogy egy teljesen elfogadható és normális helyzet ebben az esetben. Bejött a betegszállító és közölte, hogy én ezt a kövérnőt át nem teszem az ágyra, vagy átmászik magától, vagy nem kerül le a műtőbe. A szülésznő megállt a betegszállítóval szemben, és ráüvöltött, hogy mondhatsz ilyet. Hát most veszíti el a babáját, talán egy kicsit több empátiát kéne mutatni. Kivitte a lifthez, és levittek a kisműtőkbe. Végig sírtam az utat, és nem elég, hogy végig sírtam, hanem végig szabadkoztam is, hogy ne haragudjon, hogy ennyire sírok, de nem tudok megnyugodni. Lekerültem a műtőbe, és ott, amíg vártam arra, hogy a műtőasztalt előkészítsék, ott megszültem a babámat. Senki nem ajánlotta fel azt, hogy én őt megnézhetném, vagy kézbe foghatnám. Egy ilyen zöld műtős lepedőbe így becsavarták, és elvitte a műtősnő. Ahogy így utána néztem, akkor láttam egy piros fejbúbot, és ez az összemlékem róla. Ráadásul, mivel a dokim Szabin volt, ezért a patológiai jelentést sem kaptam meg. Szóval bár ez 2016. augusztusában történt, én idén júniusban tudtam meg egy véletlen folytán egyébként, hogy ez a gyermek, akit én elvesztettem, és akit én gyászoltam 7 éven át lányként, ő valójában fiú lett volna. Olyan mélyen süllyedtem bele egy ilyen gyászba, hogy azt éreztem, hogy ebből engem csak azt tudnak kihozni, hogyha egy olyan várandóságot tudnék végigvinni, ami aztán utána egy élő gyermek születésével zárul. Az orvosomtól zöld utat kaptunk, mondta, hogy gyakorlatilag próbálkozhatunk onnantól kezdve, hogy először megjön a menstruációm. Arra viszont nem gondoltunk, hogy az augusztus végi veszteség az azzal fog járni, hogy karácsony másnapján én egy pozitív teszttel fogok állni. És első alkalommal, amikor mentem a 0. terhesség megállapító ultrahangra az orvosomhoz, és kikalkulálta a várható dátumot, akkor kiderült, hogy az előző gyermekünk elvesztése és a kisfiam születése között gyakorlatilag a terminus között 4 nap van. Ez egyet jelenthetett volna azzal, hogy ugye azon a napon születik meg, ahol a testvérét elvesztettük. Szóval bár felajánlotta a VBAC lehetőségét, én tudtam, hogy én a kisfiamat nem fogom VBAC-kel világra hozni. Én nem is akartam annak az esélyét megadni, hogy augusztus 25-én szülessen nekem bármilyen gyerekem. És így az első pillanattól fogva én ilyen mereven ragaszkodtam ahhoz, hogy én programcsászárral szeretném őt a világra hozni. És igazság szerint egy teljesen panaszmentes várandóság után augusztus 22-én császármetszéssel született meg a kisfiam. Ott már tudtam azt, hogy itt készülhetek arra, hogy én csak másnap kapom meg őt. Szóval mielőtt megműtöttek volna, én az akkor ügyeletes szülésznőnek jeleztem, hogy amint engem felébresztenek az altatásban, én szeretném megkapni a gyerekemet.
Megszületett, és érdekes módon itt már nem volt annak akadálya, hogy a császármetszés után 5 órával őt megkapjam, cicire is tehettem, érdekes módon itt már tudtak segíteni is, holott egyébként teljesen tele volt akkor az osztály, és így nyilván az egész életindulása a kisfiamnak egész más volt, hiszen gyakorlatilag onnantól kezdve, hogy őt kihozták nekem, onnantól kezdve élt ez a rooming rendszer, és csak akkor vitték el, hogyha én azt kértem, és csak akkor kapott tápszert, ha én azt kértem. Egész más volt ez a kórházi bentlét, de az ő születése után azt éreztem, hogy én most itt ezt a korszakot, ezt egy jó időre szeretném lezárni. És akkor egy ilyen váratlanul abban az évben, amikor jött a Covid, 2020-ban, bekopogtatott a második kisfiam. Vele az egész várandóságom a legnyugodtabb volt. Addigra tudtam, hogy szeretnék víbeket, és neki is akartam futni, és tudtam, hogy az a kórház, ahol az előző 2 gyermeket szültem, ott nem támogatják a 2 császár utáni hüvei szülést, és azt is tudtam, hogy egy másik budapesti kórházban viszont igen. De végül abban állapodtunk meg a fogadott orvosommal, hogy ha beindul a szülés, és otthon vajúdok, akkor valójában, hogyha úgy megyek be, hogy már van egy releváns tágulásom, tehát akár egy 2,5-3 újnyi, akkor ő nem fog engem megcsászározni, hanem akkor neki futhatok. Annyit kért, hogy mivel az ő kezét is köti a protokoll, ezért jó hosszan vajúdjak otthon. De ő annak nagyon örült, hogy én végre neki akarok futni a természetes szülésnek, és nagyon-nagyon bátorított. És akkor kedd reggel mennem kellett CTG-re, mert akkor pont így úgy jött ki a matek, hogy reggel mentem, és utána délután kellett volna mennem az orvosomhoz, de hát ahogy elmentem pisilni, jött egy ilyen számomra addig teljesen ismeretlen görcs, mert hát programcsászárokon vagyok túl, meg egy oxitocinos szülésen, szóval, hogy így nagyon nem vágtam, hogy mi történt. És akkor, mire megszárítottam a hajamat, a hajszárítást, azt már úgy abszolváltam, hogy már ilyen előredőlve, ringatózva, már nem beszéltem fájások alatt. Anyukám teljes pánikban volt, hogy hát ez így hogy lehet, a gyerekek azok oviba voltak, és mire beértünk, addigra ilyen stabil 3 perces fájásaim lettek, viszont nagyon-nagyon fájt a hegem is. És kifejezetten az volt, hogy a fájások közötti szünetben is fájt a hegem, ezért úgy döntöttek, hogy akkor ez császár, és bár mondták, hogy ez sürgősségi császár, gyakorlatilag a kórházba érkezéstől számított. Hát körülbelül 4,5 órában sikerült megcsászározni, és az orvosomat nem értesítették a kórházból. Azt mondták, hogy ők értesítik, ne telefonáljak én, és nem hívták föl, szóval egy ügyeletes orvos császározott meg. De én nagyon boldog voltam attól, hogy a kisfiam úgy döntött, hogy magától indult el, és kiválasztotta a számára megfelelő dátumot. És igazság szerint ez a császárom volt, ami után legkönnyebben fölépültem, és mostanra jutottam el oda, most már, hogy 3 éves lesz a legkisebb is, hogy eljutottam arra a szintre, hogy az én családom az így teljes, és hogy nem szeretnék több gyermeket. Ennek egy részében az is benne van, hogy közben a férjemmel elváltunk, de alapvetően inkább az, hogy most már eljutottam oda, hogy meg tudom élni ezt a teljességet, hogy az én utam az így teljes, hogy az egyetlen hüvei úton történő szülésélményem az az, hogy megszülöm a halott gyerekem, és ezen nagyon-nagyon sokáig pörögtem, és nagyon-nagyon nehéz volt, de most már úgy vagyok vele, hogy végre le tudtam zárni ezt az időszakot, és most már inkább arra koncentrálok, hogy más anyákat segítsek,
És itt vagyok én, meg lehet nézni, a választott félek a szüléstől császárból mentem bele egy VBAC kísérletbe, igazából a nem szoptatok egyáltalán, és nem is akarok, és nem is baj, ha nem sikerülből jutottam odáig, hogy amúgy van 50 hónapnyi szoptatási tapasztalatom, és jutottam el oda, hogy most már anyák körül dolgozom, és az egyik legnagyobb bakancslistás álmom most az, hogy egy otthonszülést végre le tudjak kísérni. Szóval, hogy így az ember változik, és minden anya is változik, és én azt gondolom, hogy mindenkinek más az anyasághoz vezető útja, és más az, ahogy megérkezünk az anyaságunk kiteljesedésébe, úgymond. És én azt gondolom, hogy azzal, hogyha leszóljuk egyik-másik anyatársunkat azért, mert ő így vagy úgy szült, vagy így vagy úgy táplál, az nem fog előre vinni.